Megnézve a Debrecen előző két mérkőzését, elsősorban mire készítette fel a csapatát, mire hívta fel leginkább a srácok figyelmét? Hát konkrétan nem voltunk annyira figyelmesek apró dolgosan csak a Debrecenre magára, mert hiszen 50%-ra változott ez a csapat. Kvalitatívan javult, új edző, új stratégia, játékba gondolok, és ez hozta nekik a két győzelmet. Nehéz meccsre várok, mint mindig, tehát itt sohasem volt könnyű dolgunk, meg nem lesz egy csapatnak sem könnyű dolga. Kompakt játékot szeretnénk produkálni, mint ahogy az utolsó meccsen tettük ezt. Úgy készültünk, hogy minimális változásokkal, csak a Mika Szojszaló esett ki, aki betegség miatt esett ki sajnos a csapatból. Keresi Zalán vette át a helyét ma, úgyhogy megpróbálunk ugyanabból a kezdőcsapattal ugyanolyan játékot alakítani és olyan stílusba játszani, hogy a Ferencváros ellen is, hogy hatékony legyen ez a játék ma is. Zalán most először kezd az a bajnoki mérkőzésen önnél. Miért pont most? Nyilván Szojszaló sérülésén túl. Hát megmondom őszintén, hogy Zalán egy tipikus balszélső, ott a Nagy Zsolt annyira stabil, hogy nehezen tudok neki helyet adni, és megérdemli azt, hogy több helyet kapjon. Nagyon jól dolgozott a télen. Tényleg ez egy nagyon értékes fiatalemberről beszélünk, jó rúgó technika, futó mennyiség. Én azt gondolom, hogy ma itt az ideje, hogy megmutassa, hogy van helye a kezdőbe, bár nem ideális helyen játszik, hiszen a lábán keresztül vagy tükörszős szélsőként, de múltban játszott ezen a poszton is a Honvédba, bízok benne, hogy megoldja a feladatot.